Ebben a videóban egy Skoda Fábiát fogunk lefóliázni ilyen neonzöldre. Én Károly vagyok, a többit tudjátok. Miért fóliáztatunk autót? Mert újdonságra vágyunk, mert különlegesre vágyunk, mert szépre vágyunk, mert van rá sok-sok pénzünk. Bizony barátaim, az autófóliázás pénzbe kerül. Egyes emberek racionálisan gondolkoznak. Ha jobbra vágynak, gyűjtögetnek, eladják a régit, vesznek jobbat, amióta világ a világ, ez a dolgok rendje. De van egy kisebb halmaz az emberek körében, akik nem feltétlenül a racionalitás sztrádáján közlekednek. Irracionális módon ragaszkodnak tárgyakhoz, akkor sem váltanak jobbra, szebbre, nagyobbra, ha erre minden lehetőség adott, hiszen ott a régi, a bevált, a szeretet, azt meg kell tartani, azzal kell törődni. Ezen kis halmazba tartozik ennek az autónak a gazdája is, aki ahelyett, hogy lepattintotta volna a legközelebbi kufárnak, úgy döntött, hogy egy kisebb vagyont fog rálocsoltatni. A madár férjével. A kis autó egy vízpumpa cserére indult, amiből lett egy motorgenerál, szerencsére ez jól sikerült. Az index folyadékot sikerült mindkét váltóval együtt biztonságosan kicserélni, és az egyébként 1.4-es benzines motor is kapott egy vagány turbódizel akusztikát. Hát mondjuk én jobban szerettem, mikor csendben volt, de a szakik tudják, mi kell a népnek. Miután műszakilag kifogástalan állapotba hozták, szét fogok esni, bakker. Felkerült rá egy 15-ös felni, biztos, ami biztos alapon, hogyha a motor nem hullik szét magától, majd a futómű essen darabokra. Hát így került a kis talicska a műhelyünkbe, lássuk, hogyan alakult a további sorsa. Az első lépés a hangjánál is siralmasabb karosszéria rendberakása volt. Erről készítettünk egy videót, ahol részletesebben meglássátok kipattintott Dávid munkásságát, a kis címkére kattintva megtehetitek. Már ha akarjátok. A következő lépésben eltávolításra kerültek a fölösleges műanyag, dísz és strukturális elemek. Mert ez műanyag! Illetve kiszedtük a kilincseket, a hátsó lámpákat, illetve kilezítottuk az elsőket is. Ezt a munkaszakaszt Dávid egy szakrális etióp rituáléval zárta. Az Isten tiszteletet némi takarítás és apróbb simítások követték. Nagyon fontos a megfelelő tisztítás autófóliázás előtt. Erről egyébként készítettünk már régebben egy videó összeállítást, ha gondoljátok, akkor oda föntre kattintva megnézhetitek. Ez az egyik legérdekesebb pontja a munkánknak, amikor egy megfelelő szint kell kiválasztani az autóra. Ilyenkor sok mindent figyelembe veszünk. A formáját, a teljesítményét, a felhasználási területét, a gazdáját, ezek figyelembevételével választunk szint egy autóra. Esetünkben a Fábia egy 30 éves, konzervatív, visszafogott óvodapedagógus munkába járós autója. Nem szeret a középpontba lenni, kerüli a feltűnést, és egy átlagos, a tömegbe jól beolvadni képes kis autót szeretett volna. Hát így járt. A fóliát a Tecfrap palettájáról választottuk, az RB22-es színkódot viseli. A Gloss Metallic Kelly Green névre keresztelt anyag már az első ránézésre is mutatja, hogy teljes mértékig megfelelő lesz a célra. A kicsit sem hivalkodó szín tökéletesen beilleszkedik a mindennapok parkoló autói közé. Márha a parkolóba elmebetegek autói sorakoznak. Az anyag telepíthetősége nem okozott meglepetést, ez már nem az első RB sorozat, volt ideje kiforni magát. Az anyag fogása erős, robosztus, ugyanakkor közepes erősségű nyújtásokra sem veszíti el a fényét, sem a színtelétettségét. A ragasztója meglepően erős, bár ez a telepítésnél nem mutatkozott hátránynak. Valójában az erős ragasztó és a vastag anyag kéz a kézbe járnak. Az RB22 minimum élettartama várhatóan 3-5 év, a felhasználás igénybevételétől függően. Ezt majd egy ezután érkező videóba kitoljuk egy kicsit. Az autóra felkerült még egy fólia, szintén a Tecfrap palettájáról, a CG01 HD, vagy a magas fényű fekete. Ennek a sajátossága, hogy először ezt a fólia típust gyártották műanyag hordozóval a legsimább felületért. Nem másodszorban az anyag úgy érkezik a gyárból, hogy egy felső védőfóliával is ellátják, amit a telepítés előtt, közben vagy után el kell távolítani a felületről. Ezt a fóliát az autó tetejére szántuk, hogy visszafogott megjelenését némi eleganciával ötvözzük. Még egy cirkuszi oroszlánt kellett volna nyomtatni az ablakra, és mehetett volna hangos bemondóval a Fábia Mark 1 nem tartozik a nehezen fóliázható autók közé. A teteje sík, egyenletes, a végén egy pici ívvel. Mivel Dávid a karosszéri javításhoz előzetesen lebontotta az antennát, zavartalanul lehetett fóliázni.
Érdemes megfigyelni, hogy milyen jól működik a légcsatorna rendszer, dacára a tükörre csiszolt szórógit felületnek. A tető sarkai ugye nyújtással kerültek eldolgozásra, de még ezek sem minősülnek különösebben nehéznek. A hátsó sárvédők ugyan ívesek, viszont apró méretük és jó hozzáférhetőségük miatt szintén nem minősülnek veszélyes feladatnak. A kiszedett lámpák külön megkönnyítik ezen elemek eldolgozását. A Fabia ajtajai talán a legnecesebb feladat az egész talicskán, mert az ablakgumik annyira szorosan rá vannak feszülve a kasznira, hogy alig fér be mögé a fólia. A szétszerelésnél ugyan felmerült, hogy az üvegvezető gumikat eltávolítva megkönnyíthetnénk a dolgunkat, de az autó korából adódóan senki nem bízott abba, hogy összerakni is sikerül majd. Így nem nyúltunk a gumikhoz. Az első sárvédő kis autó méreteihez képest aránytalanul sok anyagot vettek föl a mély, küszöb felé benyúlások miatt. Az egész autó egyébként 17 plusz 2 méter anyagból készült, a 2 volt a fekete. A gépháztető, a csomagtérrajtó szintén nem voltak túl bonyolultak. Egyszerű formavilág, gazdaságos anyagelosztás és könnyű eldolgozás jellemezte őket. Mire elérkezik az ember a lökhárítókhoz, bizony az energiakészletek már a végét járják. Bár jó alapanyag képes megkönnyíteni a munka nehezét, de az autó végére így is kifogy a szusz. A kemény munkában néha elfárad az ember, olyankor ildomos lepihennie. Az autó kilincseit, maszkját, meg még sok kis apróságot is lefóliáztunk, de ezekről nem készült videó. Alacsony videós költségvetés. Kussolsz! Ez a téma elég összetett, de megpróbálom érthetően kettészedni. Az egyes Fabia fóliázása nagyságrendileg 300 forinttól indul, az anyagválasztástól függően. Ebben az árban mozognak a Hengered Premium és a hibrid anyagok. Ezek jobbára egyszínű lakfényes fóliák. A következő lépcső 360 000 forint, a metálszínek, mattszínek, illetve a speciális színek, mint például ez is. Sajnos a videón nem tudjuk pontosan prezentálni, mennyire különleges színt is kapott az autó, de azért bízunk benne, hogy élvezhető. Talán ha kapnék egy R5-ös kamerát, lehet, hogy jobbak lennének a színek. Majd ha a videóit hoznak sok feliratkozót, kapsz jobb kamerát. Az autó teljes fóliázásának ideje körülbelül 4 nap, bár ez a projekt jelentősen tovább tartott a már bemutatott és a még bemutatandó munkafázisok miatt. Hölgyek, urak, ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, azt jelezzétek nekünk egy lájkkal, ha kérdésen írjátok meg kommentbe, illetve ha szeretnétek Videós Károlynak egy jobb kamerát, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!